Szép jó estét kívánok, köszöntöm az Agrárinfó nézőit. Nos, hát a rendszerváltás előtt a 3T az egy kultikus 3T volt a szólásban is. Mi 2T-vel fogunk foglalkozni kiemelten ebben az adásban, mégpedig a tejjel és a tojással. A tejvitáról az Unióban, illetve a tojással, hiszen mindennapi tojás az azt hiszem, hogy minden asztalra kerül. Ezek fontos kérdések. Vendégem Györfi Balázs, országgyűlési képviselő, a Nemzeti Agrárgazdasági Kamara elnöke, és annál is inkább, hiszen a családi gazdaságában növénytermesztéssel is foglalkozik, de azért ez fontos kérdés mindenképpen az az előző kettő, és némi osztatlan közös tulajdon, hiszen amennyiben talán kezdjük ezzel, mert ezen gyorsan túl leszünk, hiszen a veszélyhelyzet meghosszabbításával ismét halasztásra került az osztatlan közös tulajdon megosztása, holott ez már krízishelyzetet okozott. Miként vélekedik erről, és mikor indulhat el végül? Hát igen, az osztatlan közös az, hát hogy mennyire leszünk túl gyorsan rajta, ez azt gondolom maximum beszélgetésre lesz igaz. Ez egy olyan problémakör, amit igazából a rendszerváltás óta húzunk magunkkal. Ez egy neuralgikus pontja a magyar vidék mindennapjainak, és ugye ami talán kevésszer kerül kimondásra, ez egy olyan probléma, ami noha azt hiszük, hogy a rendszerváltáskor keletkezett, ez nem egészen igaz így ebben a formájában. Ez az osztatlan közösnek a nagyságrendileg a fele, ami kicsit kevesebb, mint a fele, ami a rendszerváltáskor, ugye a kárpótláskor keletkezett, a nagyobb része az már azóta jellemzően örökléssel. És ugye az osztatlan közös egy olyan magyar sajátosság, ami egyébként öröklési szempontból még akár azt is mondhatjuk rá, hogy igazságos, viszont gazdálkodási oldalról nézve egy őrület. Tehát az, hogy mondjuk egy földterületnek akár 100-nál is több tulajdonosa legyen, most ez nem kell nagy fantázia hozzá, azt gondolom a nem agráros nézők részéről sem, hogy elképzeljék, hogy mondjuk egy bérleti szerződés megkötése az milyen elképesztő tortúrát jelent egy ilyen tulajdonosi szerkezet mellett. És azt gondolom, hogy ez egy óriási politikai bátorság, hogy a kormányzat végül is dacolva mindenféle kockázattal azt mondta, hogy már pedig ezt meg kell oldani, mert a magyar agrárgazdaság jövőbeni fejlődésének az egyik gátja lehet, hogyha a birtokpolitikát nem tudjuk erről az oldalról is rendezni. És hát igen, most ugye a rendszer egyelőre az ügyintézés korlátossága miatt felfüggesztésre került, ugyanakkor arra készülni kell, hogy ez a közeljövőben így lesz. Ugye ez egy, azt gondolom, ne legyünk álszentek, ez egy nagyon sok konfliktussal járó helyzet lesz, viszont középtávon egyértelműen gazdasági előnyöket hoz a magyar vidék, a magyar mezőgazdaság számára. Megvannak azok az alapvetések, amelynek mentén az osztatlan közös tulajdon megszűnhet? Így van, tehát ugye vannak, igyekszik egyébként a jogszabály lehetőleg a megegyezés irányába tolni, némi kényszert helyezve arra, hogy próbáljanak megegyezni, de ugye jön egy olyan jogintézmény, ami korábban nem volt, ugye ez a bekebelezésnek az intézménye. Ugye alapvetően arra törekszik a jogszabály, hogy művelési oldalról nézve értelmes területek jöjjenek létre. Ez azt jelenti például, hogy szántóföld az nem keletkezhet egy hektárnál kisebb. Vagy mondjuk gyümölcsös nem keletkezhet 3 hektárnál kisebb a felosztás eredményeképpen. Tehát ezeket azt gondolom, hogy jól megrágta az agrártársadalom, de az biztos, hogy mindenki fog találkozni kritikus kérdésekkel. Jó magam is találkoztam már olyannal, ami valóban azt az érzést kelti az emberbe, hogy itt azért finom hangolni adott esetben még akár szükséges lesz. De az irányvonal azt gondolom, hogy az osztatlan közöst magunk mögött tudjuk, az azt gondolom, hogy teljes mértékben helyes. És azt gondolom, nagy politikai bátorság is volt, de szerintem az utolsó pillanatban vagyunk, hogy ezen a kérdéskörön végre túlrendeljünk. Hát a veszélyhelyzet végeztével azt hiszem, hogy el kell indulni ezen az úton, mert ez nem megoldás, de ezt már tudjuk régről. Viszont kell, hogy beszéljünk a tojáspiacról, ami jelentősen átalakult, az európai tojáspiac is. Az export-import aránya is változott, az árak is elmozdultak. Hogy állunk mi? Hiszen az uniós szinten kell gondolkodnunk, függetlenül attól, hogy itt élünk, itt vásárolunk, itt termelünk. Ugye azt látni kell, hogy a közeljövő az nem az állattenyésztő, az állattartó ágazatoknak a sikeréről fog szólni jellemzően. Bár nagyon szeretném, hogyha nem lenne igazam. A
pillanatnyi helyzet az, hogy a takarmány árak jelentős mértékben emelkedtek, és ugye a takarmány árak emelkedése az azért alapvetően befolyásolja azt, hogy milyen önköltséggel képesek előállítani termékeket az állattartó ágazatok. És ugye nagyon sok ágazat még azzal is szembesül ezzel párhuzamosan, hogy az előállított terméküknek a piaci pozíciója romlott, ezáltal nemhogy érvényesíteni tudnák a költségemelkedés folytán az árakban a magasabb ráfordítást, hanem egész egyszerűen egy nyomott áron kell, hogy értékesítsenek. Ugye a tojás vonatkozásában azt látjuk, hogy az átvételi árakat a kiskereskedelmi hálózatok felé igyekeznek emelni a termelők. Egyébként teljesen jogos elvárás az a részükről, hisz a takarmányköltségek emelkedése az igazából nem ad nekik lehetőséget más magatartásra. Ugye itt folyamatosan megy a harc, hogy lehet emelni, nem lehet, mennyire jó ez mennyire jogos ez a fajta elvárás a termelők részéről. Viszont azt meg látjuk az elmúlt évek tapasztalataiból, hogy abban az esetben, hogyha itt az év első hónapjaiban nem sikerül a piaci pozíciókat stabilizálni és az árakat, azokat egyensúlyba hozni, akkor ugye a húsvét, ami zárójelbe teszem, az idén azért így április első hetében lesz, zárójelbe zárva, akkor itt a tavaszi húsvéthoz kötődő akciózás miatt, hát akkor már viszonylag kevés lehetősége lesz az ágazatnak arra, hogy az áremelési szándékát érvényesítse. Úgyhogy én itt szorítok a tojástermelőknek, mert jogos az elvárásuk. És ugye nagyon fontos beszélni arról, hogy ez egy piaci folyamat, tehát nem arról van szó, hogy a tojástermelők szeretnének nagyobb profitot termelni, és megnyúzni a tojásfogyasztó lakosságot, hanem egész egyszerűen arról van szó, hogy legalább a költségeik növekedését szeretnék az átvételi árakban viszont látni. Az Agrárgazdasági Kutatóintézet adatát idézem. Az adatok szerint az unió tojás és tojástermék importja 11%-kal nőtt az elmúlt esztendő első 9 hónapjában. Ebben mi milyen szerepet vállalunk, milyen szerep jut hazánknak a tojástermelésben? Ugye itt a tojástermelés az egy nagyon érdekes kérdéskör, és ugye itt ne feledkezzünk meg, hogy az alappiaci folyamatokon túl itt vannak egyéb szereplők is, és itt az állatvédőkre kell utalni. Ugye néhány évvel ezelőtt az Európai Unió teljes termelési szektorában egyébként állatvédők által jóváhagyott módon kötelezték a termelőket, hogy a ketreceket cseréljék ki. Tehát most az Európai Unióban csak is kizárólag olyan ketreces tartás működhet, aminek egyébként a paramétereit az állattartók az állatvédőkkel együtt dolgozták ki. Ennek ellenére egyébként szintén a tudatlanságra alapozva egy nagyon csúnya kampány fut a ketreces tartás ellen, mégpedig olyan aljas eszközöket felhasználva, mint a már régen kivezetett ketrecekről készült fotókat tolják a médián keresztül az emberek elé, mondván, hogy így sanyargatják ezeket a szerencsétlen baromfikat a gazdálkodók. Ez nem igaz. És azt mondják, hogy igen, ezt úgy lehet kiváltani, hogy szabad tartásban kell tartani a baromfi ágazatban a tyúkokat, és akkor így előállítani a tojást. Ne feledkezzünk meg arról, hogy itt a közép-európai régióban és Magyarországon is meghatározó a ketreces tartás. És nagyon sokan azt gondolják, hogy ott a tyúkok szenvednek. Nem. A tyúkok nem szenvednek a ketreces tartásban, számukra az a nyugalom, ami ott megvan, és egyébként az élettani feltételeiknek optimális körülményeket biztosító ketrecekről beszélünk. Ugye itt be tudjuk a fénytől elkezdve mindent állítani, tehát a tyúkok nem boldogtalanok, tehát ezt tisztázzuk itt a körülmények között, mert többen ezzel támadják az ágazatot. Arról nem is beszélve egyébként a tojás az olyan higiénikus körülmények között kerül a futószalagra, amit mondjuk egy mélyalmos tartásnál nem tudunk produkálni. Ugye egy zárójelben szalmonellát azért mindenki hallotta már, mint kifejezést. És ne feledkezzünk meg arról, hogy ezek mögött, a támadások mögött én azért mindig megnézem, hogy cui pro dest, tehát kinek az érdekében áll ez. Nyilvánvaló, hogyha egy régióra jellemző egyfajta tartástechnológia, és azt elkezdik támadni, akkor az ember elkezd gondolkodni, hogy na vajon akkor a piaci szereplők, akik érdekeltek abban, hogy az ágazat itt megroppanjon, ebben milyen szerepet játszanak. És ugye nagyon fontos elmondani azt is, hogy a fogyasztókat nem
tájékoztatnak minden következményről, ugyanis hogyha a ketreces tartást betiltjuk, vagy jelentősen korlátozzuk, na akkor az a tojás árának a drasztikus emelkedéséhez fog vezetni. Én azt gondolom, hogy a fogyasztókat kell megbízni azzal, hogy döntsenek, meg kell neki mutatni, hogy ennyiért lehet ketreces tojást vásárolni, és ennyiért pedig ilyen, ennyiért meg amolyan tojást is lehet vásárolni, és a fogyasztó eldönti, hogy ő neki hol van az az egyensúly, ami az állat tartás technológiája, és azért a tojás kifizetett ár között kialakul. Tehát itt ezek a folyamatok Európában általában zajlanak, és ugye az, hogy egyre több korlátozást teszünk, és egyre több dologgal nyomasztjuk az európai termelőket, egyre több olyan elvárást fogalmazunk meg velük szemben, ami egyébként többletköltséget okoz nekik, vagy adott esetben valamilyen bevételkiesést eredményez, az azzal jár, hogy az egységre jutó költségei emelkednek. Tehát drágább lesz az a termék, amit az európai agrárágazat előállít. Nem azért, mert ügyetlenebbek vagyunk, mint mondjuk az ukránok, hanem azért, mert az ukránok hát nem is hallottak olyan korlátozásokról, mint amiket rajtunk bevasala az Európai Unió. És ugye hát nyilván innentől kezdve az import ugye nagyon attraktív tud lenni, hisz olcsóbb, és hát tojás-tojás alapon azt mondják, hogy akkor nézzük meg, hogy erre van-e igénye az európai fogyasztónak. Hát mit a listán van, csak ugye a kettő közötti különbség az viszonylag ritkán derül ki, hogy akkor most ez ilyen, ez meg amolyan állatjóléti körülmények között került előállításra, és az Európai Unió ilyen szempontból azért, ha csak így versenyeztetjük a termékeket, akkor komoly versenyhátrány van. Mindenképpen nagy kihívás a tojáspiacon rendet tenni, de nyilván, hogy lesz ennek majd foganatja, de hát a vita elkerülhetetlen. Mint ahogy elkerülhetetlen volt a vita a tej vonatkozásában is, hogy a növényi alapú tejitalok tej vagy sem, vagy a valódi tej, és hogyan, miként, miért. A tejipart védő szabályrendszer jelen pillanatban attól tart, hogy összemossák ezt a kettőt, és hát bizony a gazdák nem különben. Most megszűnik, nem az lesz a neve, hogy tej, kivéve a kókusztejet. Erre valóban szükség volt? Egy kicsit ásunk a mélyére, hogy miért zavarta a szarvasmarha tenyésztőket, és általában az állati eredetű tejet előállítókat, hogy tejnek hívnak nagyon sok mindent. Ugye emlékszünk még erre a reggeli italszerű történetre, igen, azt gondolom, hogy még ha valaki nem nagyon fiatal, akkor bizonyára emlékszik erre a fantázia névre. Ugye érdekes módon a fogyasztók azok, ha az van elhívva, hogy tej, akkor azt asszociál valamire, és erre gondol. De egyébként itt az a helyzet, nem is a tejről van szó, hanem majdnem mindenfajta állati élelmiszerről beszélünk, hiszen ez a vegán vonal, ami egyébként egyik oldalról egy komoly lehetőség és piaci rés az európai mezőgazdaságnak, másik oldalról pedig azon tradicionális ágazatok számára, amelyek állati termékeket állítanak elő, egy komoly kihívás. És azt gondolom, hogy ezt nem nekünk kell eldönteni, hogy a fogyasztóknak mire van szükségük, viszont az egy politikai döntéshozónak mindig kötelessége, hogy a fogyasztót ruházza fel azon képességekkel, most ugye információval lássa el, hogy el tudja dönteni, hogy ő mit akar vásárolni. És ugye a fogyasztót ne tévesszük meg azzal, hogy tejnek hívjuk, ami nem tej. De tovább megyek, kolbásznak akarnak hívni olyan termékeket, amiben egy gram hús nincsen, azt ne hívjuk kolbásznak. És a Kopakocsekán indított egy ilyen akciót, hogy nevezzük már nevén, hogy mi micsoda, hívjuk az ásót ásónak, a húst meg húsnak. Tehát ami nem hús, azt ne nevezzük húsnak. Nyilvánvalóan ez egy nagyon komoly marketing érték, hogy akkor most ehhez hogy viszonyulunk, mert nagyon könnyen meg lehet téveszteni egyébként a fogyasztókat. Ő vesz egy doboz tejet, amiről azt hiszi, hogy abban megvannak azok a beltartalmi értékek, amiket ő egyébként évezredeken keresztül tapasztalati tudást hozva magával, azt gondolja, hogy igen, az egészséges étkezéshez kell ilyen termék, olyan termék, ezt ösztönösen csináljuk, hisz így alakult ki a gasztronómiánk Magyarországon, az Európai Unióban, meg általában a világon. Ugye ugyanannak hívnak egy másik dolgot, akkor azért annak vannak kockázatai. Ugye ez csak látszólag egy álvita. Ez egy nagyon komoly vita. Itt azt gondolom, hogy egyrésztről a fogyasztók megtévesztése is felmerülhet, és ugye ne felejtsük el, hogy azon ágazatok számára, akik tradicionálisan mondjuk egy kolbászt állítanak elő, és jön egy olyan termék, amiben nincs hús, de ugyanúgy kolbásznak lehet hívni, és mondjuk fele annyiba kerül,
mint a húsból készült termék, hát akkor a fogyasztó hogy különböztesse meg, hogy egyébként mit szeretne venni egyáltalán? Hát ő azt hiszi, hogy kolbászt vesz, miközben az a nyomorult, bélbe töltött valami az életében. Lehet, hogy nem is bél, hanem valami műanyag darabba töltött matéria, az semmi állati eredetű dolgot nem tartalmaz, és ő azt hiszi, hogy a fehérje forrást azt ezzel a kolbásszal a családjának biztosította, ő távolról sincs így, mert egyébként az semmilyen állati terméket nem fogom. Nincs baj ezekkel a termékekkel, én nem azt mondom, hogy ezeket be kell tiltani, ezeket korlátozni kell, csak nevezzük nevén a gyereket, tehát mondjuk rá, hogy ez egy kolbász, a másiknak, meg nem tudom, én nem akarok a keresztapja lenni ennek a terméknek, hát találják ki a marketing szakemberek, hogy minek hívjuk azt a tejnek látszó löttyöt, amit nem lehet tejnek hívni, mert ugye nem az. De hát ugyanez igaz a vajra, a tejfőre, és még hadd ne soroljam. Jogurt egyéb, tehát növényi alapú ital, akármi. Ez a tejipar alapvető érdeke. Ez egyébként azt gondolom, hogy ez alapvetően a tejiparnak, az állattartó ágazatoknak az érdeke, és a fogyasztó érdeke is, hogy tudjon dönteni. Tehát hozzuk abba a helyzetbe, hogy választhasson, hogy ő A vagy B terméket kívánja megvásárolni. Ez így van, de hát a nagy európai döntéshozó szervek még azt hiszem, hogy még hezitálnak, hogy milyen jogi kiegészítéseket tegyenek. Ott tart a dolog, hogy ugye az Európai Unión belül ugye volt egy komoly harc, hogy ezt Európai Unió szinten kell szabályozni. Többfajta álláspont alakult ki. Az egyik az, hogy igen, kell szabályozni, és tiltsuk meg, hogy tejnek lehessen hívni, ami nem tej. Volt egy másik vonal, ami azt mondta, hogy igen, kell szabályozni, és azt kell mondani, hogy ami fehér löttyö, azt miért lehetne tejnek hívni, ne korlátozzuk az elnevezést. És volt még egy harmadik vonal, amelyik azt mondta, hogy ezt nem kell uniós szinten szabályozni, ezt nemzeti hatáskörben kell megtenni. Na most úgy néz ki, hogy ez a harmadik verzió fog polgárjogot nyerni, ez azt jelenti, hogy uniós szinten nem lesz egységes szabályozás, viszont a tagállamoknak lesz lehetőségük saját hatáskörbe ezeket a szabályokat megalkotni. No, hát körülbelül ennyi volt, viszont még egy kérdéskörről kell, hogy szó essék. Ez nyilvánvaló a jelenlegi agrárgazdaság helyzete, illetve az agrárgazdasággal foglalkozók helyzete. Én azt tapasztalom, illetve itt a mezőföldön azt tapasztaljuk, hogy egyre több fiatal szeretné választani. Ennek ellenére viszont azt látjuk, hogy előregedett, tehát nagyon koros az agrárgazdák zöme. Mit tett a kamara? Tudjuk, hogy az ifjúsági szervezet működik a Magosznál is, önöknél is. Nagyszerű dolog ez. De mit lehet tenni, hogy a fiatalokat már középiskolai szinten elkezdjük újra megtanítani a föld, a termőföld becsületére, megbecsülésére? Én azt gondolom, hogy egy ágazat akkor tud magának utánpótlást biztosítani, hogyha az ágazat az egy olyan jövőképet képes mutatni, ami tetszik a fiataloknak, szexi, ahogy szokták mondani. Azt mondják, hogy wow, ez menő, én ilyet akarok csinálni. Ugye ez több dolog kell. Egyrészt a társadalmi megbecsültsége az ágazatnak, hogy ne azt gondolják, hogy suttyó parasztok vagyunk. A másik oldala pedig egész egyszerűen, hogy tud-e jövedelmet termelni. Képes-e ez az ágazat eltartani, egzisztenciálisan, biztonságban tartani vidéki rétegeket? Hogyha ez megvan, és a magyar mezőgazdaság versenyképes, a jövedelemtermelő képessége jó, akkor én azt gondolom, hogy a fiatalok fel fogják fedezni újra a mezőgazdaságot. Ezt ne felejtsük el, most már nem arról van szó, hogy 50-es bukócsöves MTZ-vel, amit egyébként egy kalapáccsal meg lehet szerelni, próbálunk megtermelni, hanem most már vannak ágazatok, ahol nem is túlzás azt mondja, hogy űrtechnológiával vagyunk képesek dolgozni. Tehát ezeket is azért láttatni kell, és a fiatalokban el kell ültetni azt, hogy igenis ez egy olyan pálya, aminek van értéke, van értelme. Hát olyan traktorok vannak, amiket én gyerekkoromban számítógépes játékot játszva értem át élményt, hogy ezeket milyen vezetni. Tehát ezeket be kell mutatni, és azt gondolom, hogyha ezt a társadalmi megbecsültséget, illetve a versenyképességet, a jövedelemtermelő képességet erősítjük, akkor, és ezeket az információkat el is juttatjuk a fiatal generációknak, akkor én bízom benne, hogy nem lesz gond az utánpótlással, mert utánpótlásra komoly szükség van, hisz valóban nem csak a magyar, de a teljes európai agrártársadalom előregedőben van, és ez nagyon fontos kérdés, hogy ezt a
ezt a gazdaságátadást, az öröklési rendszert, ezt hogy tudjuk majd jól kezelni. Nem akarok előre szaladni az időben, de jó reménység szerint egyébként a tavaszi ülésszak egyik agráros sláger témája pont ez lesz, hogy hogy tudjuk a gazdaságátadást segíteni, és azt kellően jól struktúrált rendszerbe helyezni. Minden esetre örülök, hogy önbizakodó. Mi is azok vagyunk egyébként itt a mezőföldön, hangsúlyozom. Csak ez mégis csak kulcskérdés mindenféle jelenünkben és a jövőnkben nem különben. Köszönöm, hogy megtisztelt. Köszönöm a megtisztelő meghívást. Kedves nézőink, Györfi Balázs, a Nemzeti Agrárgazdasági Kamara országgyűlési képviselő volt a vendégünk az elmúlt két adásban. Nagyon sok mindenről esett szó. Gondolják át, nézzék meg, és tartsanak velünk továbbra is. Köszönöm megtisztelő figyelmüket. Viszontlátásra.